Bornemisza Péter Gimnázium és Általános Iskola megemlékezése az októberi forradalomról. És
Я вижу, не боитесь, не буду трогать никого. Я верю, что я могу еще рассказать мою историю. Azt mondja, ne félj tőle, nem fog bántani. Különben is már el akartam valakinek mondani a saját történetét, hogy miért van itt és hogyan került ide. Én is kíváncsi lennék rá. Ez mi nyitja? Való csirikli kezdve, hogy kell konyom úgy zeszelni. Ez nem is sejtik indészni. Kell konyom úgy zviszlipid is, többi egy szüvesz fogok el. Azt mondja, hogy utólag nagyon sajnál, de parancsot kaptak, hogy menjenek valami felkelés levelni. Nem tudták, kik azok a magyarok, némelyik a fajtás közül azt hitték, hogy a szülőcsatornánál vannak, mert ott is volt akkoriban valami baj. Én is úgy tudom, hogy kezdetben a szovjetek és a magyarok nem voltak ilyen rossz viszonyban. A Kossuth téren még virágot is osztogattak a felkelőknek. De akkor miért történt ez az egész? Erre hadd válaszoljak én magam, mikor a tankokkal a téren mentünk, megláttak a tüntetőket, és azt, hogy ők nem veszett lázadó farkasok, van arcok, lányok, fiúk, öregek, fiatalok. És szerintem ők is meglátták, hogy nem önként jöttünk ide egy másik nép szabadságát elvenni. Egy istentelen emberi gondolat választ csak el minket. És akkor hirtelen lövések törültek a tetőkről, és mi visszalőttünk. Sajnos a tüntetőkről is. De van valami film erről a múzeumban, nézzük csak. És a magyar felkelők között. Egy rövid időre a katonák elhagyták az országot, de két hét múlva november 4-én sokkal nagyobb erővel visszatértek, hogy vérbefolytsák forradalmunkat és most már szabadságharcunkat is. Házról házra ment a harc, sok kis katona beégett a tankokban, mert a felkelőknek a Molotov koktél volt a leghatásosabb fegyvere a T-34-es tankok ellen. Persze, ez dühöt váltott ki a katonákból is. Így a tűzharcok végén elfogott pesti srácokat sokszor ott helyben a falhoz állították és kivégezték. Szó esett már az egész forradalom vezéralakjáról, a mártír miniszterelnökről, Nagy Imréről. Úgy látom, ott az ajtónál már közeledik is felénk. Van valaki a teremben, aki személyesen ismerte őt. Köszöntsük nagy tapsal az egyik pesti forradalmárlány, aki unokáival érkezik most a múzeumban, hogy pár szót láthasson. Gyermekkorom, ő sem volt a legnagyobb magyar, akit valaha ismert.
kezdjem. Elette én is hittem ebben az eszmében a kommunizmusban. Mert cíteket ígért. Az embereknek egyenlőséget, a dolgok igazságos elosztását. Azt, hogy nem lesz többé gazdag és szegény. De csak az egyik ígéret, milyen szavakban? Az, hogy soha sehol nem valósult meg. A gazdagoktól erőszakkal elvették a magyarokat, de azt a szegények sosem kapták meg. Mindig csak a munkát dicsőítették, az emberek egyre rosszabbul kezdték dolgozni, hiszen nem látták értelmet. Sajnos csak két dologban lett egyenlőség. Abban, hogy mindenki szegény lett, és mindenki rettegett. A rendőröktől, a kínzástól, a munkatáboroktól, aztán már mindenki mindenkitől, ugyanis az emberek elkezdték feljelenteni egymást azért, hogy őket jelentsék fel, beérjék vagyok, hogy éreztessék valára egy munkatáborban. Hál' Istennek nem harcoltunk hiába. Ez a nép, ha csak rövid időre is, de megmutatta, hogy képes szembe szállni a gonoszszellem. És tudjátok, akkor nálam sokkal nagyobb közösségek születtek, ugyanis fiatal fiúk és lányok adtak fegyvert, olyanaképp, mint a ti nagymamátok, mert a teremtében nem te voltál az, akinek meséltem egy októberi napon a holnapon Magyarországáról.
Thank you.
és majd legközelebb is, ha lesz műsorunk, meghívjuk titeket. Amikor tanultátok ezt a műsort, és az októberi forradalomról ezeket az eseményeket olvastátok, és képeket is láttatok, azért nem hétköznapi események. Láttátok ezt a filmet is, hogy belelőnek a tömegbe. Milyen következtetést mondtatok le, vagy mit jelentett ez számotokra? Az igazság érzetetekkel, hogy láttátok ti ezt a helyzetet? Könnyű volt őket kísérni, és nagyon nagy örömmel tettem ezt. '56-tal kapcsolatban nekem azok az emlékeim vannak, hogy nekem a nagyszüleim azok Budapesten éltek, és itt voltak akkor, amikor kitört a forradalom, és utána elmenekültek Budapestre, és Békés Csabára költöztek, és meséltek az itteni eseményekről. És egy érdekesség volt, hogy nekem az édesapámnak a bátyját, akkor egy nagyon pici volt, pici baba, akkor született, és amikor a nagymamám karjába fogta az apukámnak a bátyját, és úgy rohantak végig az egyik valamelyik téren, és mesélte a nagymamám, hogy lőttek rájuk. Tehát volt egy ilyen élmény, hogy sajnos mindenkire lőttek, itt, és válogatás nélkül ezek a katonák, és hát ezek nagyon megrázóak voltak ezek az 56-os események mindenki számára, és mindenképpen fontos ez, hogy a fiataloknak is továbbadjuk ezt az örökséget, hogy elmeséljük nekik, hogy mi történt akkor, hogy ezek az emberek miért küzdöttek. Fontos, hogy tisztán lássák az eseményeket, és nagyon tetszett ez az előadás, ez a produkció, amit a 8-osok készítettek, és színvonalas volt, és úgy gondolom, hogy tehát bemutatták azt az oldalt is, hogy az orosz katonák is kényszerítve voltak. Nekem azt tetszett még ebben az előadásban, hogy ők is tulajdonképpen parancsra tették azt, amit tettek. A háborúban nagyon sok ilyen esemény volt, hogy parancsra követték az utasításokat, gondolkodás nélkül az emberek, és muszáj volt. Sajnos ez egy zűrzavaros időszak volt, de örülök, hogy részt vettem ebben az ünnepségben, ezen a megemlékezésen is, és én is gratulálok a 8-os fiataloknak a produkcióhoz. Köszönjük szépen!